A Jászentászai sporttelepen vagyunk, ott is a Rádióklub székházába, ennek a adószobájába pontosabban. Innet kezdünk kipakolni mindazon tárgyakat, amik a Rádióklub tölteti kiállításról használva lesznek, fel lesznek mutatva, mely kiállítás most már elég előre haladott állapotban van, úgyis most már berendezése kezd kialakulni, úgyhogy szeptember 24-én már kényelmesen meg tudjuk nyitni a kiállítást. Hát Feri a segítségem, a Rádióklub vezetője, ő segít ebbe, hogy most itt is mit vihetünk ki, mi az, amiket felhasználtunk a kiállításra. Hát eléggé megviselte már az idő ezeket, de azért nézzük még, hogy mit tudunk ezekből hasznosítani. Hát aminek az aláírása látszik, szerintem azokat tudjuk. Tulajdonképpen itt kronológiailag majd belendezve kicsit látszik is, hogy mely, hol, milyen időszakban kik kellett kapcsolatba maga a Rádióklub. Maga a kiállító térnek az első szintere, itt igazából akkor, amit mondtatok, a rádió távirászat, rádió gyors távirászat lesz bemutatva. Az első enteriőrben akkor itt tulajdonképpen a kezdeteknek a masinái lesznek bemutatva, tehát a műszerei. Tulajdonképpen itt végig lehet követni teljesen a forgalmazásnak a technikáját egész a 60-as évektől. Ahogy a berendezések mérete egyre kisebb lett. Csökkent lefelé. Ez a készülék, ami itt ki van állítva, ez ugyanaz, mint ami ott azon az 1970-es évek elején készült képen található. Lehet, hogy nem fog beleférni egy vitrínbe. Több is lesz már amennyi kell. Tulajdonképpen ebben nem csak a technikában, maga eredményeket is be tudjuk mutatni. Igen. Maga akkor ebben a szintérben, meg a kicsit a 80-as évek, távirászata. Nagyon jó, hogy egy teljes Commodore, tehát még a kezdeti számítógépet be tudjuk mutatni akkor. Igen. Ott a tévébe is lehet. Ez a tévé, ez ugyanez a tévé. Ez. Akkor maga itt a falon, meg akkor a tájékozódhatnak maga a Szentlászai Klub történetéről, a kezdetektől. Tehát tulajdonképpen itt nem csak megismerik a Szentlászai forgalmazást, hanem azokat is, akik ebbe tulajdonképpen részt vettek. Illetve a kezdeteket elindították. Igen. És akkor van még egy szintér. Itt meg maga a rádióiránymérés, vagy ahogy dókavadászat, hogy mi ismerjük. A szó legjobb értelmében, tehát fészelem értve, itt az lesz bemutatva tulajdonképpen Molinón itt megismerhetjük akkor a történetit, de a vicinekben, meg enterőrökben maga eszközök is be lesznek mutatva. Igen. Laci, nézd csak ide! Na. Itt megvan a kis akkumulátor, és ehhez tartozó adó. Ezt is kiállítjuk. Egyetem, hogy akkor bemutatni a fejlődéseket. Igen. A nagy akkumulátort meg megkeres. A szintereken megismerhető lesz a teljes Rádióklub története. Meg tulajdonképpen itt a leírásokat országosan is ez a technikai sport megismerhető. És a tevékenység. Eredményei, tevékenysége. Tehát úgy gondolom, hogy egy nagyon komplex kiállítás lesz. Szuper, 24-ére kész leszünk.